sokkal inkább szeretnék egy picit tökösödni, hogy azért az önmarketingem azért már lehetne jobb, szóval szeretnék többet lenni színházba, szeretnék filmezni, szeretném magam ilyen szempontból építeni, ezért viszont tenni kell, mert ez egy baromi nehéz piac meg szakma. Tolnod kell magad az előtérbe, úgy érzed? Nézd, én soha nem hívtam fel egy rendezőt sem, hogy hívjon be castingra, mert azt gondoltam, hogy ez ciki. Aztán közben pedig azt mondják a barátaim, a színész barátaim, hogy nem, hülye vagy, mert senki nem gondol arra, hogy te 4 éves gyereken mellől el akarsz menni játszani. Aha. Emeld fel a telefont, és hogyha van 8 rendező barátod, nem kell magadat nyomni, csak mondd azt, hogy figyelj, ha csinálsz egy darabot, hívd be castingra, mert én amúgy mennék, mert mondjuk 8-ból 4, nem is gondolta volna most, ahogy beszélgettem, hogy miért te akarsz színházba játszani. Hát igen. Most elmondom. Hát most elmondom. Na végre nem azt kérdezem, hogy szoktál-e futni, igen, hanem azt, hogy fussak, mert te futóedzőként is tevékenykedsz. Igen, de én azt mondanám, hogy diktáld most a tempót, aztán meglátjuk, mert most beszélgetnünk is kell, bár azt mondják a nálam okosabbak, hogy akkor vagyunk anaerob zónában, hogyha tudunk beszélgetni futás közben. Szóval mi most zsírégető fázisban vagyunk. Baj, akkor. De jó lesz. Ezek szerint így tudjuk növelni az állóképességünket is egy picit, úgyhogy hogyha most fogyni akarnánk, akkor tökéletes tempóban vagyunk. De mennyit futsz egy héten? Hát igyekszem egy 40 kilométerre belülni azért a futás mennyiségemet. 4-szer megyek edzeni, és attól függ, hogy éppen milyen fázisában vagyok a felkészülésemnek. Most a következő célom a Barcelona maraton, ami március 19, úgyhogy az alapozás fázisában vagyok. Maraton? Igen, ez lesz a 3. maratonom. Aztán. Pont itt futottam az utolsót, a Margit szigeten volt a 27. kilométer, talán ezeknél a fáknál, a köveknél, akkor már annyira nem éreztem jól magam. Hogy jött a futás? Én a gyermekem születése után inzulinrezisztens lettem. Az, hogy ez valóban utána jött-e, vagy már előtte is volt, az egy másik kérdés. És igazából egy olyan sportot kellett választanom, ami időben teljesen kötetlen. És akkor tudok elmenni, amikor nekem van időm. A másik nagy szerelmem, vagyis az igazi nagy szerelmem az úszás, csak az sokkal macerásabb azért. Igen, az elmenni, átölteni. Az főleg egy csajnak az 3 óra, hajat szárítani, klóros vagy száraz a bőröd. Úgyhogy maradt a futás, amit bevallom őszintén annyira nem szerettem. Középiskolában kifejezetten gyűlöltem, de hát fogyni kellett, meg izmosodni. És akkor mégiscsak le lehet kattanni kegyetlenül. Nagyon, egyébként. Nagyon. Főleg, amikor otthon van egy kisgyerek, és csöndre vágysz, akkor azért ez elég jó kis pihi tud lenni, mentális pihi. Figyelj, ahogy készültem erre a kis futásunkra, erre a kis anaerob futásunkra, a végén arra jutottam, te valami iszonytatóan szabályos életet élsz. Néha én is ezen gondolkozom, és néha én is erre jutok, bár eléggé hedonista vagyok, mert bika vagyok, de igen, én egy elég szabálykövető nő vagyok. Most voltam egy realityben, a dzsungelben, ahol szintén kiderült, hogy én eléggé megrögzötten követem a szabályokat, és nem is tudom nagyon elviselni, amikor valaki nem így cselekszik. De ez honnan jön? Nem tudom. Igazából... Neveltetés? Biztos, vagy én legalábbis hiszek abban, hogy minden onnan jön, az alapok. Nem tudom, alapvetően mondjuk gyerekkoromban nekem a szüleim azt tanították mindig, hogy nem verhetem át őket, tehát hazudni azt nem szabad. Lehet, hogy ez már adott egy jó alapot, hogy inkább mindent dumáljunk meg, de hogy én nem mertem soha bekamúzni, hogy elmegyek otthonról, és akkor barátnőnél alszom, de közben nem. Úgyhogy ilyenek nem voltak. Lehet, hogy ez is megadta a jó alapot neki. Nem tudom, valahogy mindig
ezt láttam járhatóbb útnak, úgyhogy én a sumákságokban, meg a zsiványságokban annyira nem voltam benne. És akkor most is valahogy próbálom, vagy hiszem azt, hogyha valaki szabálykövető, meg azon az úton jár, akkor talán az célra vezetőbb, meg hogy egyszer csak megtérül. Azt néztem, hogy a mai kor tekintve, például te nagyon fiatalon lettél, anyuka. Igen, abszolút. A férjed ugye sportriporterként dolgozik. Igen. A Magyar Televízióban, és 24 éves voltál, amikor született a kisfiú? Igen. Hát ez ma nem igazán szabályos. Nem, ez nem. Valahogy nekem nagyon korán jött az érzés, és maga, hogy anyuka szeretnék lenni. Ezen kívül szeretem a logikus dolgokat is, és valahogy az életünk mindkettőnknek, de főleg nekem olyan periódusban volt, hogy abszolút kézenfekvő volt, hogy ha szeretnénk gyermeket vállalni, akkor. Én akkor már 8 éve csináltam a Barátok Köztöt. Igazából túl nagy kihívás nem jelentett, sőt, éreztem is, hogy nagyjából ebben számomra ennyi volt, tehát innen lépnem kéne. Viszont nagyon sok színésznőn láttam azt is, hogy ott hagy valamit, amit megszokott, belecsap egy újba, aztán jön egy lehetőség, megint jön egy lehetőség, és egyszer csak már nagyon elmúlt az idő, és vagy nem is lesz gyerkőt, vagy nagyon későn. Én meg inkább azt szerettem volna, hogy legyünk nagyon fiatalok, csúnyán mondva tudjuk le, de ez persze így nem igaz, de hogy azért tök jó, hogy 28 éves vagyok, most már van egy középsős kisfiam, és igazából megint úgy már fel tudom venni a ritmust, és tudom csinálni a dolgaimat, minden mellett, hogy vele is tudok időt tölteni, úgyhogy szerintem ez nekünk így jól jött ki. Pont említetted a dzsungeltúrádat. Igen. És mennyi ideig tartott, amíg távol voltál? Közel 4 hétig volt. Közel 4 hét. Akkor ezek szerint az apuka az teljesen kompatibilis, tehát igen, le tudja cserélni anyát. Igen, elmagadja az összes hülyeségemet. Igen, és tud pótolni, meg tud teljes értékű fél lenni, vagy szülő lenni, hogyha arra van szükség. Ez nyilván oda-vissza igaz, de azért általában ez az apukáknak szokott nehezebben működni. Úgyhogy ennek én, vagy ezért én nagyon-nagyon hálás vagyok, meg a barátaink azért rengeteget segítettek, és a nagyszülők, úgyhogy hál' Istennek ezt nagyon könnyen összehoztuk. És a gyerek hogy viselte? Sokkal jobban, mint én vagy mi, mert hogy ebben a 3-4 hétben annyi programmal lehetett részem, mint szerintem egy évig nem. Tehát ne anyával foglalkozunk, hanem hadd szóljunk buliban. Menjünk állatkertbe, menjünk cirkuszba, van minden, úgyhogy természetesen ő el volt kényeztetve, jól érezte magát. És anya hogy bírta? Voltál már ennyi távol tőle? Nem. És azt gondoltam, hogy nagyon-nagyon nehéz lesz. Ez az elejére igaz is volt, de közben meg egy ember azért bármit kibír, hogyha mentálisan átkapcsolja magát. Nyilván az első hét az nagyon szenvedős volt, minden Maraton szempontból. Igen. És most azt figyeltem meg, tökre olyan metódus volt kint is, mint a maraton, hogy mostanában a maratonnál is az elét szoktam nagyon nehezen bírni, mert akkor még, uram, atyám, mennyi van, és még 11 kilométernél járok, már kicsit unom, egy órája futok. Na, ugyanezt éreztem kint is, hogy 3 napja ott voltam, és hogy nagyon pici a tér, nem tudok menni sehova, nincs program, nincs dolog, itt van 12 idegen ember, a gyerekemet sem látom, én a képét vittem ki, mint személyes tárgy, ami az első két napban a legnagyobb hülyeségnek tűnt, és rá se bírtam nézni, mert akkor elbögtem magam, úgyhogy az elején nagyon nehéz volt, aztán ahogy mentünk bele a játékba, egyre inkább azt éreztem, hogy oké, neki tök jó otthon, nekem még van itt 2 hetem, ami soha a büdös életben többet nem adatik meg, akkor ezt élvezzem és maxoljam ki. És amikor megjöttél, akkor fölrobbant? Vagy elgondolkodott, hogy ki az a néni? Nem, akkor nagyon aranyos volt, de ő úgy várt engem, mint hogyha egy hétvégére leugrottam volna Egerbe. Aha. Tehát, hogy így nagyon örült,
anya, és elkezdtem mondani, hogy milyen autót kapott, megmutatta, hogy mit csinál, tehát, hogy nem volt egy akkora... Nem sokként éltem. Nem volt extázis, meg azért nekik könnyebb dolguk volt, mert ők minden nap láttak engem a tévében. Ez igaz. Tehát ezt ők is így nyilatkoztak erről, amikor először beszéltem velük telefonon, hogy jó, hiányoztál, de mi tudtuk, hogy mi van veled, te nem tudtál rólunk semmit. Nekem volt rosszabb. Ugye ez az RTL Klubnak a Tele vagyok, menj ki innen című igen. produkciója, amiről beszélünk, és hát itt a névbe hadd kapaszkodjak bele. Ugye te színésznő vagy. Igen. Bízom benne. És celeb lettél, avagy most már mindkettő vagy. Erről egyébként kint is sokat beszélgettünk, mert azért nagyon-nagyon sokféle ember volt kint. Volt kint valóságsóhős, volt kint Jászai Mari Díjas színművészünk is, szóval, hogy nagyon vegyes volt a társaság, és hogy mégis ennek a műsornak az a cím, hogy celeb vagyok, menj ki innen. Ami itthon Magyarországon azért számomra egy elég pejoratív jelző, de közben meg ugye külföldön celebritás, mint ismert ember, az nem feltétlenül azt jelenti, hogy ez egy negatív dolog. Hát pláne éppen most valamelyik nap láttam a Daniel Craig-gel egy reklámot, azt hiszem vodka reklám volt, és hát valami teljes átváltozáson ment át a 30 másodperc alatt az ember. Zseniális volt. Szóval néha azt gondolom, hogy ha tehetséges egy színész, akkor az bármit meg tud csinálni. Ha kell, akkor celebritássá válik. Ha kell, öreg apót játszik, mert erre szerződik. Igen, és hát én is nagy, vagy mi is ottként egyébként nagyjából erre jutottunk, mert hogy nagyon sokan ugye azt is kritizálják, aki most már reklámot vállal, vagy legyen szó az Instagramról, vagy egyébként televíziós reklámot is, de hogy azt gondolom, hogy azért a tehetségnek tényleg nem ez a fokmérője, és attól még próbáltam ott is önazonos lenni, meg azt az értéket képviselni, közvetíteni, ami én vagyok. Meg ha jól csinálsz valamit, szerintem legalábbis. Én nem hiszek abban, hogy valami ciki. Igen, én azt gondolom, hogy ciki az, amit felkészületlenül, hányaveti módon, amúgy tudod, amit a legjobban gyűlölök mondása, jó lesz az úgy. Igen. Ha úgy csináljuk, akkor bármi ciki lehet. Én nem hiszek abba, hogy valamit érdemes félgözzel csinálni, vagy csináljuk normálisan, vagy ne. Úgyhogy el se szoktam olyan melót vállalni, vagy olyan dolgot, amit nem tudok normálisan felkészülni, mert annak semmi értelme. Én ennél a csatornánál vagyok már nagyon-nagyon régóta, gyakorlatilag az ő gyerekük vagyok valahol. És azt gondolom, hogy ez a műsor, ami 5 éve nem volt, és 13-14 embert kiválasztanak a főműsor időben, az mindenképpen egy megtiszteltetés. Azt szerintem az ember döntse el, hogy mit akar ezzel kezdeni, vagy ki mire akarja használni. Én borzasztóan kalandvágyó vagyok, valószínűleg soha büdös életben nem jutok el többet Kolumbiába, legalábbis ha lesz ennyi pénz a remembe, nem oda fogok elindulni. Tehát én ezt mind úgy fogtam fel, hogy kaland és... Életélmény. Igen, amit viszek magammal és soha nem felejtek el, és hála Istennek ez így is lett. Miközben egyik oldalról azt gondoltam, hogy nagyon szabályos vagy, azt gondoltam a másik oldalról, hogy végképp szabálytalan. Ez igaz. Úgy lettél színművész, hogy nem jártad ki az egyetemet, nem mentél el nagyhírű budapesti tanodában tanulni. Viszont a Győri Színháznak a színészképzőjére jártál. Igen. És aztán hirtelen, mit, 16 évesen vagy? Nem tudom, beesett a barátok közt. Igen, hát ez egy hosszú és érdekes történet. Én mindig elképzeltem már 5 évesen, hogy én majd a Győri Nemzeti Színház stúdiósa leszek 5-től.
18 éves koromig, aztán elmegyek a színművészeti egyetemre, ahol egyből mindenki fel fog menni, és a Zsámbéki Gábor megköszöni, hogy végre jelentkeztem. Ja, ezt te tudtad belül? Majd, igen. Miért kellett ennyit várnom magára? Majd aztán pedig a Katona József Színház egyből szerződött, tehát akár már 23-24 évesen. Na, az élet azt mondta, hogy nem. De az ötlet jó volt. Az ötlet tök jó van. Sokan elképzelték ezt így, nagyjából 100-ból egynek sikerült is. És akkor én addig stimmel, hogy én a Győri Nemzeti Színházban stúdiós voltam, meg ott gyerekszínészkedtem, aztán utána beköszönt a barátok közt, egy teljesen véletlen módon. A keresztanyámat kísértem a castingra. Jöttünk egy gyerekerőadásról haza, és akkor mondták, hogy tök csinos kis lány vagy, te is bejöhetsz, hogyha akarsz. De hát én már akkor is feltartottam a kezemet, hogy nem, hát én egyszer majd a színházat egyetemre fogok állni. Bocsánat, én így nem jöhetek be egy szappanoperában. És kiderült rá 4 napra, hogy ez nekem sikerült, beválogattak. Akkor már a Kinizsi Ottóékat, meg a Dalcsony Itáékat ismertük a sorozatból, és akkor hívtam Anitát, hogy mit gondolsz? És mondta, hogy élete legnagyobb élménye, és lehet, hogy most én ezt nem vállalom el, és soha büdös életben nem leszek fodrász, és 4-szer jelentkezem a főiskolán, és mégsem mondja azt a Zsámbéki, hogy fölvesz. Szóval, hogy azért gondoljam én ezt, tehát most így 16 évesen, hogy biztos ennyire együttet akarok-e követni, vagy nem próbálom esetleg ki, mert ugye ez még nem jelent semmit. És akkor kipróbáltam, és viszont jól ott is ragadtam egy 8 évre. És ez idő alatt keveset felvételiztem a főiskolára, vagy hát egyetemre, szám szerint 2-szer. Abban az egyikre ilyen nagyon kóklerül készültem fel szinte sehol. Az élből nem sikerült, utána másodros leszem a Máté Gáborral, viszont akkor már eléggé idős voltam. Most nyilván ezen röhög valaki, azt mondom, hogy 24 évesen idős vagyok egy főiskolához, de azért a színműn annyira már nem tapsolnak a 23-24-ért. És akkor ott jöttem rá, hogy mekkora barom vagyok, mert valószínűleg, ha végigjelentkezem az éveket, akkor azért valamikor csak sikerült volna. Közben úgy lett meg a színész kettőm, hogy vizsgabizottság kijött, és akkor vizsgáztattak minket, és végül is azt mondták, hogy azért ő legyen már papíron színész, mert hogy nem reménytelen a helyzet. Szóval jártam tanodába, megszereztem papírt, de inkább az élet tanított, és a barátok közt meg még más sorozatok, meg színházak. Úgyhogy hát én ezt az utat választottam, itt nem voltam túl szabálykövető, igen. Érezted, érzed valaha hiányát manapság? Igen, de valószínűleg magam miatt. Aha. Mert közben pedig, amikor elismert színművészekkel beszélgetek, akikre én nagyon felnézek, azok nagyon sokszor azt mondják, hogy nézd, ilyen tök mindegy. Tehát az én osztályomban járt olyan gyerek, akinek most köze nincs a szakmához, és van olyan iszonyatosan tehetséges kollégánk, akiket meg soha nem vettek fel. Tehát, hogy Isten igazából ez nem ezen múlik. Én nagyon szerettem volna egy kicsit megízlelni azt a világot, egy kicsit szabálykövető lenni. Igen, sajtos részt tenni a fekete falak között, de azért hozzáteszem, hogy én ugye a sorozat után jelentkeztem már, és akkor nagyon nehéz is volt azt elképzelni, hogy már pénzt keresek, hogy már vannak bizonyos dolgaim, és én újra visszajövök az iskolapadba. Anyukám mindig ezt mondta, hogy ez egy tök jó gondolat, csak azért ne felejtsem el, hogy ez nagyon-nagyon nehéz lesz nekem. Igen, és furcsa módon egy picit tudod, a számok beszélnek, mert megint csak visszatérve a televíziókhoz, azért ezek drága dolgok. Igen. És hát aranyos a díja, meg kedves, meg ott van a Zsámbóki is, akiről álmodott, de ha abban a 8 évben te nem képződsz ki, magyartalanul mondva, akkor szerintem olyan Isten nincs, hogy téged egy következő nagy költségvetésű sorozatba behívnak. Hát forgatni az drága dolog, és azt abban biztos vagyok viszont, nagyon sok kérdőjel van magammal szemben mindig, de
Az, hogy forgatni megtanultam, az abban már én sem kételkedem. Szóval az sokkal jobban megtanultam, mint hogyha bármelyik egyetemre vagy főiskolára járnék, magát a technikáját persze, mert hogy... De ez nagyjából szerintem minden szakmára igaz, hogy elmehetsz építésznek tanulni, tök jó alapokat, de utána az életben tanulod meg azt. Na, én ezt megcseréltem. Oké. 5-től 18-ig megvolt a terv. Igen. Mozaik, oké. Most 28-tól 38-ig. Hajaj! Hogy áll a terv? Amúgy most egy kis sodródás van, de sokkal inkább szeretnék egy picit tökösödni, hogy azért az önmarketingem azért már lehetne jobb, szóval ez 5-től 18-ig erre kevésbé volt szükség, meg sokkal kevesebb gyerekszínész volt, és akkor nagyon könnyebb volt sokkal játszani, vagy bekerülni valahova. Szóval azért most már ez nem ennyire egyszerű. Szeretnék többet lenni színházba, szeretnék filmezni, szeretném magam ilyen szempontból építeni, de nyilván nem az, hogy nyomni magam a titott amúgy, csak egyrészt fejlődni is ebben az egészben, meg tényleg még többet dolgozni. Én ezt szeretem csinálni, úgyhogy nem igazán tudom elképzelni, hogy bármi más legyen a főállásom. Ezért viszont tenni kell, mert ez egy baromi nehéz piac meg szakma. Tehát, hogy mondjam, tolnod kell magad az előtérbe, úgy érzed? Nézd, én soha nem hívtam fel egy rendezőt sem, hogy hívjon be castingra, mert azt gondoltam, hogy ez ciki. Aztán közben pedig azt mondják a barátaim, a színész barátaim, hogy nem, hülye vagy, most senki nem gondol arra, hogy te 4 éves gyereked mellől el akarsz menni játszani. Aha. Nem állt fel a telefont, és hogyha van 8 rendező barátod, nem kell magadat nyomni, csak mondd azt, hogy figyelj, ha csinálsz egy darabot, hívd be castingra, mert én amúgy mennék. Mert mondjuk 8-ból 4 nem is gondolta volna most, ahogy beszélgettem, mert hogy miért te akarsz színházba játszani. Hát igen. Most elmondod. Most elmondom. Dia. Játszanék. Akarsz játszani, és el tud menni este. Igen. Csak szólok. Így most lehet, hogy megúszod. Lehet, hogy én inkább felemellem a telefon. Mert már a tenyered izzad, amikor a telefon felé nyúl. Vagyok tőle, és mindig halogatom, hogy majd holnap megcsinálom az önéletrajzomat, és majd holnap elküldöm neki. Nem lesz belőle semmi. Jól van. És a Lurko, aki már 4 éves, kap játszótársat? Egyszer majd biztos, egyébként igen, szeretnénk neki. Tervben is volt, hogy esetleg majd most egy celeb vagyok után, de egy picit most még várunk vele. Igazából csupán olyan dologok miatt, hogy nem tudjuk még, hogy építkezni fogunk, vagy nagyobb lakásban megyünk, és nekünk most pici a lakásunk, ez eléggé frusztrál minket, meg az is, hogy valószínűleg nem fogunk tudni építkezni, úgyhogy ezzel egy nagyon picit most várunk, és akkor eldöntjük, hogy ennyikor különbség lesz közöttük, 5 év, vagy mondjuk 7, de egyszer majd kap. Az igazság az, hogy egyébként szerintem a 3+ után már mindegy. Ezt már mondták, igen, hogy vagy gyorsan, és akkor 2-t pelenkázol, vagy már több mindegy. Vagy már onnan, az már bármikor jöhet. De mi még nem vagyunk elkésve, vagyis hogy mi hát azért még jó ideig nem leszünk. Figyelj, ezért mondtam a beszélgetésünk elején, hogy te a mai világhoz képest, hát ugye szabályos vagy szabálytalan, azt nem tudom a mai szempontból, de még az én korosztályomból kiindulva, te rendkívül szabályos vagy. Igen. A színésznő is, de 24 évesen már anyuka. Hát ez szerintem ma, de cáfolj meg kérlek, még a nőknél is, inkább 34 az a 24. Igen, talán nagyon picit kezdünk visszajönni, de a 24 az még most is korai. Most már én is azt mondom rá, hogy igen? Jézus, amikor van 24 éves kolléganőm vagy barátom, hát én ennyi idősen már anyuka voltam, hogy normális vagyok, de persze igen, csak hogy azért fiatal voltam, korai voltam. Nem volt korai, de fiatal voltam, igen. Ma, ha ma 24 éves lennél, ugyanígy csinálnád egyébként? Mindent ugyanígy csinálnék. Igen? Aha, igen. Zsámbukit is. Nem, azt többször megpróbálnám, mert abban a szituban, a színművészetiben az zavar, hogy
hogy nem maxoltam ki. Mert ha ötször jelentkezem, és ötször nem vesznek fel, akkor arra azt lehet mondani a nap végén, hogy Dia, vagy nem kellettél, vagy nem vagy elég tehetséges. Ez van. Akkor el kell gondolkozni valami máson. De az, hogy valamit így nem megpróbálni mindvégig, ez ma már nem igaz, nem. Tehát, hogy akkor mondom valamire, hogy nem megy, ha már tényleg mindent megtettem érte. Egyet megígérhetek, így fogom nézni a Barcelona maratonnak az idő eredményeit. Köszönöm szépen, köszönöm. Hello. 98.6 Manna FM. Élet, öröm, zene. Iratkozz föl, nyomd be a csengőt, és azonnal értesítést kapsz új tartalmainkról.